Na, sziasztok, srácok! Most az lesz, hogy el fogunk menni itt a boltba, és ott el fogunk bringázni, és ott megveszek a dolgokat, azt felveszek videóra, és itt a szabadban kipróbáljuk őket, nem úgy, mint az előző videóban. És figyeljetek, csettintek egyet, és ott is leszünk. 3, 2, 1. Na, látjátok? Itt is vagyunk. Milyen jó! Na, és itt bemegyünk. Addig most te állítod a videót, vagy? Dehogy állítom. Mutassuk meg szépen. Sziasztok, közben én is itt vagyok a kamerák mögött, természetesen. Jó napot kívánok! És akkor most válogatunk ilyen érdekességeket. Tovább folytatjuk ezt a kalandunkat, hogy érdekességeket mutatunk be nektek. Eljöttünk itt a helyi kisboltba, és most... Hú, ez valami... Nem is tudom. Én ilyet még nem ettem. Én se. Ez vonz téged ez a dolog? Szerinted próbáljuk meg? Igen. Oké, ezt a furcsa csiga jellegű desszertet meg fogjuk kóstolni. Ez valamilyen gyümölcsös történet. Ez azt mondja, hogy megmutatjuk nektek, ez valamilyen málnás pehelycukor. Fú, ez nagyon rossz lehet. Akkor ezt is kóstoljuk meg. Na, mit válasszunk? Még válasz egy harmadik dolgot, mit szólsz? Jó. Ez ilyen fura. Ez nem az eredeti, hanem ez ilyen más. Akkor 20 kést tedd oda. Jó, és aztán legyen legalább dolog. Azt mondja, hogy mentos cukorka, de valóban 14 féle ízben. Hát meglátjuk, megkóstoljuk ezt is. Áron még tovább válogat? Le. Vegyünk egyet, mondjuk ki a videóban. Oké. Ennyi elég is lesz. Igen. Jövünk nem sokára a kóstolással. Sziasztok! Sziasztok, srácok! Na, most ugye megvettük a dolgokat, azt felvettük videóra. Itt vannak a dolgok, amiket vettünk a boltban. Igen. És kiegészítettük valamivel. Ezt utólagosan találtunk egy ilyet. Ez nekünk nagyon megtetszett, ezt megvettük, ezt a Pepsit, hogy minden videóban legyen valami ital. Ez egy epres krémes ízesítésű Pepsi Light. Nem tudom, kóstoltátok-e már, de mi erre is nagyon kíváncsiak vagyunk. Igen. Na mivel? Na, melyikkel kezdünk, Áron? Nem tudom, de oda van írva, hogy link. Oda. Nem mindig. Hát igen, közben a padra oda van írva, hogy LB. Úgyhogy LB, ha ráismersz erre a padra, akkor üdvözlünk innen is. Éppen itt leültünk a bolt előtt. igen, ide van írva, itt, most nem látszik, de ott van. LB ült itt nem olyan régen, most pedig mi ülünk itt, és megkóstoljuk ezt a sok finomságot a kedvetekért. Szóval mindjárt beleírom, hogy A és I. Várjátok, tudom kászolni? Mennyibe is került? Nem tudom. Hát olyan 3000 forint körüli érték. Igen, kb. Úgyhogy most 3000 forint felesleges vásárlásunk van. 2000 volt. 2000. Az kezdődik. A csigába ez volt benne. És szerintem ez minden gyerek kedvence, ez az úgynevezett ilyen összetekert cukorka. Bonts fel, kérlek. Segítsek? Nem tudom, hogy valljatok. Áron azt mondta, hogy az előző videóban nagyon furcsa hangom van. De most is. Most megpróbálok nem furcsa hangon beszélni, de nem tudok, mert ha a kamera megy, a most kamera megváltozik a hangom, érted? Nem tettek róla, műsorvezető vagyok. Jó, de, Oké. de most is fura a hang. Most is fura a hang? Nem így szoktam beszélni? Várjátok, 50 mámok megvan itt van, megvan. 5 óra múlva. Igen. Ne is lehetne állítani a videót. A déblasz fel, jó? Megvan, Jó, fel, igen, itt vagyok. Sikerült? Sikerült! Jó, de jó. Na, azt nézzük. Oké, szóval mutasd meg a kamerának. Nézzétek meg, milyen jól néz ki. Amelyik... Szerintem ez finom lesz, ez nem lesz annyira gej, mint amilyen ezek azok szoktak lenni amúgy. Jó szagol, biztos. Hadd szagoljam? Szagolom. Fú, szerintem látogassatok ebbe a kisboltba el. A címet nem mondjuk meg, mert így sokkal izgalmasabb. Azt sem mondjuk el, hogy milyen városban vagyunk.
De itt van mögöttünk egy szuper kisbolt, ahol lehet kapni ezt a terméket, úgyhogy induljatok el és fedezzétek fel a világot, hát ha megtaláljátok. Ja, én tudom, majdnem megeszem az egészet. Nem finom. Ezt megesszük. Ez ilyen gyümölcszselé amúgy. Tényleg finom. De neked adom. Figyelj, most kóstoljunk tovább, most ne edd meg. Megszerekem mennyi jó. Válasz egy következő terméket. Nem. Na figyeljetek, srácok, én ezt megeszem, de ezt állítom a videót, és nem úgy. És ezért. Na, most megeszem, és utána csináljuk tovább. Sziasztok, srácok! Itt van anyukám, hogy benne vagy a videóban. És én most itt tudok ezen, és most forgok, nézzétek meg. Vagy megmutatom a videót, nem áll. Na, szóval most itt fogunk tovább venni videókat, én most leálltam, már szédülök, mindegy. És most itt vannak a termékek, amiket vettünk. Most itt áll a kamera. Majd kinövök ide. Szevasztok gyerekek ismét. Sziasztok. Én nagyon szomjas vagyok, úgyhogy bontsuk már fel ezt. Nem legyen az utolsó. Jaj, nem, már szomjas vagyok nagyon. Vici. Jó, van, akkor bontom, de én bontom. Oké, szóval ez az epres, krémes... Ez jó szaga. Epres, krémes Fanta. Hát Pepsi szaga van egyébként. Fanta, Pepsi. Epres, krémes Pepsi. Na, én kezdek. Ez egy normális Pepsi. Na nézzük, hogy az epres krémesség mennyiben nyilvánul meg. Jó, picit benne van az íz, hogy epres, de amúgy nem olyan sok. Nekem ez bejön. Tök jó. Akkor így meg. Nekem ez nem jön, nekem ez sima Pepsi, és én nem szeretem a Pepsi-t őszintén. Van egy ilyen pici krémes utóíze egyébként a sima Pepsihez képest, Nekem az előző videóban, amit én bírok. Nekem az előző videóban a Fanta az jobb volt, sokkal jobb volt. Amúgy is jobban szeretem a Fantát, szóval... A Tutti Frutti Fanta szörnyű volt, gyerekek. Nekem meg pont, hogy az íz lett. Amúgy csak mondom, hogy engem mutatj meg, hogy én most hol másztam így fel. Közben Áron elhelyezkedett. Igen. Mi lesz a következő termék, amit kóstolunk? Hát, szerintem kóstoljuk, engem a Mentos érdekel. Megnézzük ezt a 150 millió ízű Mentoszt, kérlek, hogy bontsd fel. Igen. És tippeljük meg, hogy milyen ízt fogunk kóstolni. Jó. Nézzük. Na, hát hogyha megnézzük, szerintem ez egy epres. Te is vegyél ki egyet. Nekem az kell, az biztos citromos, és én szeretem a citromot. Én azt nem szeretem, úgyhogy ezt neked adom. Nekem aztán következő. Akkor nekem ez jó lesz. Az enyém az ilyen kis rózsaszín, az Ároné az fehér. Azt szerintem epel, ez meg ilyen, ez hogy nézzétek. Ez szerintem izé. Jaj, le is esett. Na én. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Fiam. Ez citromos. Bizony, ez citromos. Szerintem az epres. Ennél meg citromos. De van egy csomóféle íz benne. Van dinnyés, lájmos, banános, áfonyás, szóval amit csak el tudtok képzelni, hogy tényleg érdemes eljönni a mi kisboltunkba, higgyétek el. Na, mi a következő? Egy az utolsó kinderfelet, meg oda mindenki arra vár. Essél neki. És bontsd ki. Na, várjatok fel. Figyeljetek, srácok. Támadta értetem. Minden ilyen kaja után csinálok valamit itt a játszón. Jó? Na, behagytam magam. Ez így néz ki kívülről? Jézusom, ez kamerán hogy néz ki. Ez nagyon jól néz ki kamerán. Nagyon irányulok. Szédülök. Na mindegy. Most jöjjön ez a... Gondolom erre mindenki vált, hogy ezt kipróbáljuk ezt. Ezt itt né? Ezt? Ja nem, ezt már megittuk. Igen. Ezt. Na jó, nézzük azt a... Erre nagyon kíváncsi vagyok. Nincs ez májvacukor. Igen, nem szeretném a májvacukor. De ez kemény, a májvacukor milyen Ja, nem, kemény. ez...
Úristen, ezt minek vettük meg? Málna ízű pehelycukorka. Nincs ennél gusztustalanul dolog a világon szerintem. Hát szerintem ezt mindenki ismeri. Én belenyalnintok, de ez biztos, hogy nem veszem a számba. Nem olyan rossz? Ez elkánni. Nem ajánlom. Nem, olyan kikapom. Nem ajánlom senkinek. Maradt még egy perccukorkánk, és maradt még egy tojásunk. Kikaptam. Melyiket kóstoljuk? A perccukorka az milyen ízű a perccukorka? Ez szerintem epres. Epres ízű perccukorka. Ezt meg gondolom mindenki ette. De szerintem minden. Ja, amúgy tényleg, ezt most jutott eszembe, azt mondtam, hogy minden ilyen után csinálok valamit. Szóval. Ezt a... Mi van? Le is akadt. Ez sokkal jobb dolog, mint amit vettünk egyébként a boltba. Mi? És csak így random találtuk itt a játszótéren. Igen. És illik is a felsőthöz. Na nézzük már meg végre, mi van abban a Kinder tojásban. Na figyeljetek, srácok! Eszembe jutott azt, hogy miért ne csinálnánk azt, amit így a TikTok videókban szoktak csinálni, hogy széttoljuk a Kinder tojást, aztán kibontjuk utána, vagy kész. Na figyeljetek! Nézzétek meg, eldobom addig, nézzétek! Hát, bocsánat, rosszul dobtam, szóval eldobom addig. Ne, Áron! Úristen! Még jó, hogy nem találtál senkit. Ki volt oda? Na. Szóval. Meglehetősen egyedi kibontás volt. Igen. Unboxing. Konkrétan oda Egy nem várt játszótéri unboxing. Ott láthattunk az imént. Egy kecske. Hiánypótló termék. Ez egy kecske. Ez egy súlyos kecske. Ki ne akarna egy kis... Na figyeljetek! Ugye az előző videóban mondtuk, hogy... Mondta anyukám, hogy aki megmondja, hogy ki Áron, az kap egy ilyen szép italt. Hát akkor kisorsoljuk valakik, aki megírja, hogy aki ezen a videón megírja, hogy ki Áron, akkor azok kisorsoljuk ezt a szép kecskét. Jó? Nagy értékű nyereményeink vannak ám nekünk. Nagyon. És végezetül kóstold meg ezt a pesztcukorkát. Akkor azt kicsit. Ez a telepes is akkor. Álljam, most azt akarom, ugye? És akkor nehogy izgalomba hagyjuk nézőinket, hogy milyen ízű volt a pesztcuki. Milyen? Ezért nem. Meg amúgy figyeljetek, srácok, amúgy azt engem, az nagyon érdekelne, hogy mi van akkor, ha egyszer megyünk, és itt látnék egy olyan helyet, ahol be lehet menni. Minden hogy bemennünk. Szóval kipróbálhatnánk még videóba, szóval talán elmegyünk, azt majd onnan valahogy hazamegyünk onnan. Jó, anya? Oké. Na mindegy. Felbontod végre azt a pesztcukrot? Felmondtuk, csak már tudom, hogy mindenki eldobált egyébként. Direkt húzod az időt. Húzom direkt. Itt van egy jó kis pesztcukorka, amit már mindenki ismer. Ez a kis cukorfal. Figyeljetek, most annyit mondok, add ide a kamerát, hogy itt vagyunk. Most én megfogom ezt a pesztcukorkát. Lerakom ide a padra. Na, aki megtalálja, az megelti, és jöjjetek ide, itt vagyunk, annyit elmondjuk, hogy Miskolcon vagyunk, és ennyi. Köszönjük szépen. Többet nem mondunk. Na, és akkor végre meg is kóstolom ezt a pesztcukorkát. És meg is kóstolom, de még nem most. Finom. Epres. Láthatod. Na srácok, megmondtam, hogy eljövünk ide. Itt is vagyunk. És figyeljetek. Nem tudják, hogy ez milyen ijesztő. Hát még nekem. Az egész YouTube-on, de várjatok, srácok. Van egy kis... Mi van?
Srácok, iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videónkat, hogyha tetszett. Mindenképp. 3 óra múlva majd le fogunk innen jutni, és nagyon reméljük, hogy egy újabb videót is el tudunk majd nektek készíteni előbb-utóbb. Elköszönsz, Áron? Hát mindjárt elkezdem, ezek felkülön megy, hogy itt elkülön. Azt betülön, hogy elkülön. Jó? Próbálj! Várjatok, srácok! Figyeljetek! Hát igen, jó, de mondom, nem lesz ez a legizgalmasabb videó az egész időben, de az a lényeg, hogy... Sziasztok!